Királyfiú Kis Miklós. Egyszer volt egy király, s annak volt egy jó felesége. Mikor a királyné esztendeje férjhez ment asszony volt, született neki egy szép kicsi fia. De az a fiú olyan síró volt, hogy mikor született, sírni kezdett, s a sírást el sem hagyta, hanem éjjel-nappal folyvást, örökké sírt 2 álló esztendeig. A király s a királyné éjjel sem alhatott a gyermek sírása miatt. Végül is összegyűjtötték a tudós asszonyokat s a híres orvosokat az egész országból, hát ha azok valami módon el tudnák hagyatni a sírást avval a gyermekkel. A híres orvosok s a tudós asszonyok mindent elkövettek, amit gondolhattak, de semmire sem mentek, a gyermek mind csak sírt folytonosan. Volt ott a városban egy afféle szerencsemondó öreg cigányasszony. Az is meghallotta, hogy megvan a király szomorodva a gyermek sírása miatt. Elment hozzá, s azt mondta neki: felséges király, mit fizetsz nekem, ha el tudom hagyatni a gyermekkel a sírást? A király azt felelte: no, ha te meg tudod tenni, hogy ez a gyermek ne sírjon, én mindent adok neked, amire csak szükséged van, s azután is, amíg élsz, az én udvaromból üres kézzel el nem mész. A vén cigányné közelment a gyermekhez, s azt mondta neki: ne sírj, királyfiú Kis Miklós, mert mikor betöltöd a 17 esztendőt, én neked megszerzem Lételen ország királyának a leányát, s neked olyan szép feleséged lesz, amilyen még soha senkinek nem volt kereke világon. A vén cigányné ezt így elmondotta 3-szor egymás után, s a gyermek arra úgy elhallgatott, hogy csak egy nyikkantás sem sírt azután, s jó hallgató gyermek lett belőle. A király ezen nagyon megörvendett, s annyi mindent adott a vén cigánynénak, hogy az alig bírta hazavinni. Volt már mit adjon otthon a purdéknak. A királyfi nevekedett napról napra, s mikor betöltötte a 17 esztendőt, jelentette az apjának, hogy ő meg akar házasodni. A király egy darabig mondogatta neki, hogy várakozzék, még nincs itt az ideje, még igen ifjú, de mikor látta, hogy a fiú erősen áll a feltétele mellett, nem sokat ellenkezett vele, hanem elé számlált sok király és herceg kisasszonyt neki, hogy válasszon közülük. De a királyfi azt mondotta, hogy neki nem kell más leány, csak Lételen ország királyának a leánya, akit a vén cigányné ígért neki, mikor ő 2 esztendős volt. Haj, fiam, azt mondja a király, hát ha ahhoz nem lesz szerencséd, mert én soha még hírét sem hallottam Lételen országnak. Márpedig én, azt mondja a királyfi, addig megyek, ha a lábam térdig elvásik is, amíg meg nem találom azt a leányt. A király látta, hogy nem tartóztathatja a fiát, elkészítette hát az útra jó móddal, minden úti költséggel, ahogy egy királyfihoz illett. Volt a királyfinak egy hűséges inasa, azt maga mellé vette útitársul, lóra ültek, s megindultak ki a királyi városból. Mentek, már ugyan sietve, mint a házasuló legény szokott menni, míg nagy sokára, hosszú, terhes utazás után egy nagy havasba jutottak. Ahogy ott mennek, megpillantanak egy remete házat. Egy igen öreg asszony lakott abban, akibe szokott fogadni minden utazót szállásra. A királyfi is bement a házba, szállást kért éjszakára, és be is fogadta a vénasszony őket. Este sokféléről beszélgettek, s a királyfi elmondotta, hogy ő hova szándékozik. Eddig jövő útjában mindenkitől megkérdezte, hogy hol van az a Lételen ország, de mind azt felelték, hogy annak még hírét sem hallották. Most megkérdi a vénasszonytól is, hogy nem tud-e arról az országról valamit, hogy ő arra vehesse útját. A vénasszony azt mondotta neki: kedves fiam, már 300 esztendeje, hogy itt lakom, de hírét sem hallottam annak az országnak. Pedig annyi idő alatt sok jövőmenő megfordult az én házamnál. De van nekem egy cselédem, akit én küldözgetek országról országra, most is oda van követségben, az aligha nem tud mondani holnap reggel valamit. A királyfi alig várta, hogy megvirradjon, hogy végre nagy sokára halljon valamit Lételen országról. Szinte álmatlanul töltötte az egész éjszakát. Reggel, mikor felkeltek, az öregasszony kiállott egy vasostorral az ajtó elé, s arra olyat csattintott, hogy az egész havas megrendült bele. S akkor néz ide, néz oda, de nem lát jönni senkit. Megharagszik, ismét olyat csattint, hogy az egész ház megmozdul, még a padlásból is hullott a por, s mégsem jött senki. Harmadszor olyat csattintott, hogy 7 országra elhallatszott, s akkor előjött egy holló, s leszállott az ajtó elejébe. Hát ilyen későn kell jönni, azt mondja a vénasszony. Mindjárt kitekerem a nyakadat, hogy így megkéstél. Kedves jó asszonyom,
Nem jöhettem hamarabb, mentegeti magát a holló, mert leszállottam volt Lételen ország királyának a veteményes kertjében egy szép dinnyére. A kertész meglátott, sellőtte egyik lábamat s 3 tollat a jobb szárnyamból. Ezért késtem oly sokáig. Hely, megörvend a királyfi, azt hitte, hogy most már bizonyosan célt érnek. A vénasszony megparancsolta a hollónak, hogy vezérelje el ezeket az utasokat Lételen ország királyához. Asszonyom, azt mondja a holló, kezedben az életem, de ha a nyakamat elvágod, akkor sem megyek többször oda, ahol így bántak velem, hanem elmegyek a határszélig, s onnan az ország határa szélétől megmutatom a szállóidnak, hogy hol van Lételen ország királyának a városa s a fényes kastélya. Az is jó, azt mondja a vénasszony, induljatok. A holló szárnyra kelt, megindult, utána a királyfi s az inas. De minthogy ezek nem tudtak lépést tartani vele, a holló leszállott egy-egy fára, ott megvárta őket, ismét elébb repült, s ismét megvárta, mindaddig, míg elértek egy iszonyú magas kősziklát, 10-szer magasabbat, mint a fogarasi havasok. Az a kőszikla éppen a határszél volt. Felmentek annak a kősziklának éppen a tetejére, s a holló megmutatta onnan a királyfinak s az inasának az egész Lételen országot, megmutatta a király fővárosát s a kastélyát is, s azt mondotta nekik. No, én már tovább nem mehetek, hanem ti menjetek be abba a fényes városba. Ihol ne, itt adok nektek 2 tollat a szárnyamból, ezt tartsátok a kezetekben, s mikor a királyi kastélyhoz érkeztek, csak legyintsetek a tollúval a kastély felé, s arra a legyintésre minden élő teremtés úgy elalszik a kastélyban, mint a föld. Még a légy is elalszik arra. Ti akkor menjetek be a király veteményes kertjébe, ott van 2 szép dinnye egymás mellett, mégpedig olyan szép és olyan nagy dinnye, amilyen nagyot még eddig senki sem látott. Abban a 2 dinnyében van a király 2 szép leánya. Mihelyt a kertbe bementek, egyszerre kapjátok fel ketten a 2 dinnyét, dugjátok tarisznyába, fel a lóhátra, s akkor ugyan haladjatok visszafele, amilyen gyorsan csak tudtok. De te, király, ha ezt a 2 dinnyét elhozhatjátok, meg ne próbáld, hogy megkezd a magadét, míg olyan helyre nem jutsz, ahol neked egy fertályborod, egy sarkalatkenyőt s egy darab sülted nem lesz. A holló, ahogy ezeket elmondotta, elment visszafelé. A királyfi pedig bement az inassal Lételen országba, be a fővárosba, s ott megálltak a királyi kastélyhoz közel. Amint ott állanak, egy nagy lég repült feléjük a kastély felől, az inas feléje legyintett a tollúval, amelyet a hollótól kapott, s arra a lég leesett a földre. Nézi az inas, hát nem mozdul. Azután egy galamb repült feléjük, egy fehér galamb a kastélyból, a királyfi annak is feléje legyint a tollúval távolról, s arra a galamb is csak leesik a földre. Oda mennek, nézik, s hát nem mozdul az sem. Erre azt mondják. No, most már mind alusznak a kastélyban, mehetünk. Bementek hát a kertbe, felkapták a 2 dinnyét, feltették a lovakra, s mentek vissza, mint a szél. Míg a kősziklához érkeztek, felébredt a király, észrevette, hogy oda a 2 leány. Utánuk eredt 12 fegyveressel, de mire utolérte volna, a királyfi túljárt a kősziklán az inassal. Annak a királynak nem volt szabad túlmenni a határszélen fegyveresekkel, megállott a kőszikla tetején, s utána kiáltott a királyfinak. Jól van, elvitted a leányomat, de ha meg nem becsülöd, búját vallod, s arral visszatért a maga városába. A királyfi vitte a leányt a dinnyében nagy örömmel, s mikor abba a havasba értek, amelyben szállásoltak volt azelőtt, leszállottak a lóról, s leültek egy fa alá pihenni. A királyfi nézegetni kezdi a dinnyét, s nem nyughatott a kíváncsiságtól, hogy meg ne nézze, mi van benne. Megszegi a dinnyét, s hát kiugrott abból egy angyali szép leány, s azt mondja a királyfinak. Te az enyém, sén a tied, de van-e egy pohár bor, egy darab kenyér s egy kis sült? A királyfi erre azt felelte nagy szomorúan. Most nincs, édes kincsem, de lesz. Mihelyt a királyfi ezt kimondotta, a leány abban a helyben mindjárt meghalt. A királyfi, mikor ezt látta, úgy megbúsult, hogy a kardjába akart ereszkedni bújában, de az inas kivette kezéből a kardot, s azt mondotta. Ne búsulj már azért a leányért, ha így történt a dolog, én odaadom neked az én dinnyémet. A királyfi elvette hát az inastól a dinnyét, s tovább indultak. Amíg a királyfi utazott hazafelé,
Azalatt 3 vándorló rátalált a király meghalt leányára az erdőben. Megismerték, hogy ki leánya volt, s hazavitték úgy meghalva az apjához, Lételen ország királyához. Annak a királynak volt egy világhírű orvosa, s az orvos egy óra alatt feltámasztotta a leányt az ő életadó balzsamával. A királyfi s az inas azalatt egy vendégfogadóba érkeztek, egy kis erdő aljába. Ott a királyfi sültet, bort s kenyeret rendelt, s mikor előhozták, fogta magát, s megkezdette a dinnyét. Hát abból előállott egy aranyhajú szép leány, s a legelső szava az volt: te az enyém, én a tied. De van-e egy pohár borod, egy darab kenyőd s egy kis sülted? Hogy volt, a leány nevet sívott. Ott mulattak 3 egy kevés ideig, azután kiültek egy kis padra, az ajtó elé, s ott beszélgettek együtt. Ahogy ott beszélgetnének, egyszer csak 3 varjú leszállott a közelben egy fára, s a kisebb varjú azt mondja: kár, kár, királyfiú kis Miklós, elhoztad Lételen ország királyának a leányát, megölted éhel a magadét, elvetted az inasét, de nem lesz örömed benne, mert mikor hazaviszed, a kastély kapuja betörik, s agyonüt téged. Akkor azt mondja a másik varjú: kár, kár, királyfiú kis Miklós, elhoztad Lételen ország királyának a leányát, megölted éhel a magadét, elvetted az inasét, de nem lesz örömed benne, mert mikor hazaviszed, ha a kapureád nem szakadna is, de amíg vacsorálsz, a torkodon akad egy darab csont, s meghalsz tőle. Megrázza magát a legöregebb varjú, egy 500 esztendős, s azt mondja: kár, kár, királyfiú kis Miklós, elhoztad Lételen ország királyának a leányát, megölted éhel a magadét, elvetted az inasét, de nem lesz örömed benne, mert ha a kapureád nem szakad is, ha a torkodon csont nem akad is, amikor vacsorálsz, reád omlik a palota, s odaölö téged. Aki ezt most rajtad kívül hallja, s mások előtt elmondja, változzék kőbálvánnyá. A királyfi egy kevéssé megütődött a vén varjú szavára, de gondolta magában, mit tud a varjú a jövendőhöz, mikor az ember sem tud, s hazafelé indult a szép leánnyal s az inassal. Mikor a főváros határához érkeztek, megállottak. A királyfi beküldötte az inast a városba, hogy küldje ki elejébe az apját, az öreg királyt, hogy illendő módon vihesse be a kastélyba Lételen ország királyának a leányát. Az öreg király ki is ment a fia elejébe a határszélre a tanácsosaival, s az inas otthon maradott. Mikor az öreg király eltávozott a palotából, az inas földig lerontatta a kaput, azután elfutott a szakácsokhoz, s megparancsolta nekik, hogy az ételben semmi ne maradjon, csak lés csupa hús, mikor az asztalra feladják, s a levet megszűrette 2-3-szor is. Azután egy hosszú asztalt készítetett, de nem a palotában, hanem az udvar közepén, nehogy a vén varjú szava beteljesedjék, s a királyfit, a leányt s az egész vendégsereget valami veszedelem érje. Csak csupa fatányérokat, fakanalakat rakott az asztalra, s ott forgolódott az asztal körül. Megérkezik az öreg király a fiával s a leánnyal s a kísérőkkel. Látja, hogy a kapu lerontva, az asztal az udvar közepén, nagy haragra lobban, s azt mondja: ki volt az a gazember, aki így megcsúfolta a fiamat? A kapu lerontva, az asztal az udvar közepén, mint a béreseké, azon is fatányér, fakanál. A cselédek megmondották, hogy ez mind az inas dolga. Az öreg király nagy haragjában fejét akarta vetetni a szegény hűséges inasnak, de az inas előállott, s azt mondta: felséges királyom, kegyelem fejemnek, ezt én mind jó célból cselekedtem. Amikor jöttünkben egy vendégfogadó előtt ültünk, én, a királyfi s a királyleány, 3 varjú leszállott egy közeli fára, s a legvénebb, az 500 esztendős, azt kiáltotta a másik 2 után: kár, kár, királyfiú kis Miklós, elhoztad Lételen ország királyának a leányát, megölted éhel a magadét, elvetted az inasét, de nem lesz örömed benne, mert ha a kapureád nem szakad is, ha a vacsora alatt a torkodon csont nem akad is, ha ezt elkerülheted is, de ma, mikor vacsorálsz, reád omlik a palota. Odaölö téged, s ez az utolsó megesik rajtad. S még azt is mondotta az az öreg varjú, hogy aki ezt hallja, s mások előtt elmondja, változzék kőbálvánnyá. Én azért rontattam le a kaput, mert féltettem a királyfit, s azért készítettem az asztalt az udvar közepére s nem a palotába, hogyha a varjú jövendölése szerint a palota be is találna szakadni vacsora idején, meg ne ölje felségedet s a királyfit s az egész díszes vendégsereget, akik ma estére ide hivatalosak. Az öreg király, mikor ezt végighallgatta, helyben hagyta az inas dolgát,
megdicsérte őt az okosságáért, de annak a szegény inas nem örvendhetett, mert abban a pillanatban kőbálvánnyá változott az udvar közepén. Ezen mind az öreg király, mind a fiatal, mind pedig a királyleány erősen megszomorodtak, de mindamellett asztalhoz ültek a vendégekkel együtt, s vacsoráltak a fatányérokból a fakanalakkal. Hogy felkeltek az asztaltól, a királyfi megsétálta magát a kertben a királyleánnyal, onnan visszament az udvarra, s azt mondta a leánynak: de én bizony nem sokat adok egy hitványvarjúnak a szavára, úgyis eltelt már a vacsora ott kint, bemegyek a palotába, a cselédházban csak nem hálhatok az éjjel. A leánynak eszébe jutott, amit az inas a varjú szava után mondott, kérlelni kezdte a királyfit, hogy ne menjen. De a királyfi nem hallgatott rá, csak megindult elől, s a leány távolról ment utána. Mikor a királyfi a küszöbre tette a lábát, a palota letörött nagy ropogással, s odaölte a királyfit. A fia halálán igen megbúsult az öreg király, s megbúsult a királyleány is, hogy már a királyfi is oda, s a jó inas is kőbálvánnyá változott, akik őt elhozták. Sírni kezdett keservesen a meghalt királyfi mellett, aztán elment, s kerülgetni kezdte sírva, jajgatva a kőbálványt, még a haját is szaggatta keserűségében. Most is éppen ott volt a szerencsemondó vén cigányné, aki a királyfival elhagyatta volt a sírást kicsinkorában. Oda jött, hogy kapjon valamit a fazekába az ételmaradékból. Megsajnálta a királyleányt, mikor látta, hogy olyan keservesen sír, s azt mondotta neki: ne sírj, ne sírj, lételen ország királyának szép leánya. Én szereztelek ide téged, én hagyatom el veled is a te sírásodat, mint valamikor a Kicsiny Miklósét. Olyat mondok neked, hogy még a lelked is megörvend bele. A királyleány egy kicsit felvidult, megtöltötte a cigányné fazekát étellel, s azt kérdezte tőle: hát mi jót tudsz te nekem mondani, te szegény öreg asszony? Én bizony azt, édes angyalom, azt mondja a cigányné, hogy hívas a városból 7 papot, s a 7 pap mondjon 7 imádságot a kőbálvány mellett, s abból olyan szép ifjú lesz, hogy 7-szer szebb, mint az inas volt annak előtte. Az öreg király mindjárt odahívatott 7 papot, azok heten 7 imádságot mondottak a kőbálvány mellett, s abból egy olyan szép ifjú lett, akinél szebb nem volt abban az időben. A királyleány megölelte, s azt mondotta neki: te az enyém, én a tied, te hoztál el engem, te tartottad meg az életemet, holtig el nem hagylak téged. A papok el sem mentek, a legöregebb pap nyomban összeeskedte őket. Az öreg király halála után az inasból lett király, szerette őt mindenki, s ő boldogan élt holtig a jó feleségével.